Spoštovani, iskreno dobrodošli v Mariboru na zaključni prireditvi projekta NBW, No Border Words. Szóval szeretettel köszöntöm Önöket Mariborban, a No Border Words projektnek a záró rendezvényén. Upam, da ste se toplo oblekli, kurimo še ne. Remélem, hogy jól fölöltöztek, mert még nem kezdtünk fűteni. Ja. No in kar že v začetku se opravičujem zaradi tega zastoja pri vratih, pač potrebujemo za projekt podpise. Elnézést kérek, hogy így belépéskor már ugye így fogadtuk Önöket, de a projektnél fontosak az aláírások. No, upam, da bo pa popoldne potekalo v sproščenem vzdušju. Najprej bo okrogla miza o umetni inteligenci in umetnosti in pa založništvu in literaturi. Potem bo predstavitev filma gospoda Andraža Dera, potem pa literarni recitali, tako kot smo tudi že v Ori St. Petru naredili. Danes bodo nastopili mogoče tudi malce drugačni zasedbi, še nekateri madžarski pesniki in na koncu nastop, glasbeni nastop. A zenekarnak nem jut eszedbe a neve. Robinson Crusoe. Ja, Robinson Crusoe lesz szóval a záró rendezvénye ennek a záró eseménynek. Már késő délután, de azelőtt persze fölszabadultabb hangulatban fogjuk most folytatni elvétel, stb. Utána lesz egy kerekasztal beszélgetés a mesterséges intelligenciáról, aztán a kiadásról és az irodalomról. Dér András filmjét is megtekintjük, majd utána beszélgetve a rendezővel. Utána következik hasonló módon a versek felolvasása, illetve bemutatása, amit Őri-Szentpéteren történt, két magyar költővel kibővítve, és utána akkor a koncert Robinson Crusoe. Naš projekt je v okviru malega projekta Interreg, evropskega projekta Interreg, torej je namenjen predvsem spoznavnemu druženju, prijetnemu druženju ljudi iz obeh strani meje, Madžarske in pa Slovenije. Tako da mogoče ni namenjen prikazovanju umetniških presežkov, nacionalnih umetniških presežkov slovenskih in madžarskih. Temveč je, kot smo rekli, namenjen predvsem druženju in spoznavanju za naslednje korake, za večje projekte in večja sodelovanja. Gostujemo v medgeneracijskem centru DCA v Mariboru, za kar se zahvaljujemo kolegu Marjanu Holcu, ki je šef tukaj, ki je podal danes tudi zelo zanimiv predlog, namreč pri njih imajo jezikovne tečaje že vsa leta in da bomo v bodoče načrtovali tudi tečaj madžarskega jezika. No, ki ga bo izvajala Gabriela, upam, ne? Szóval most a jelenlegi programról Dušan azt mondta, hogy az Interreg, illetve a projektről ez egy Interreg kisebb méretű projekt, és itt a társalgás és egymás megismerése volt a cél. Nem éppen annyira most a nemzetek művészete vagy a művészeti alkotásoknak a bemutatása, hanem főleg az, hogy találkozzunk a határ mindkét oldaláról érkezők, és hogy egymást megismerjünk és beszélgessünk, társalogjunk, és akkor ebből kifolyólag majd talán születhetnek nagyobb méretű, nagyobb budgetű projektek is. Közben azt is elmondta, hogy most a DCA ilyen generációk között, több generációs központban vagyunk, és a Holc úr ennek a központnak a vezetője, aki ma érdekes ötlettel jött elő, hogy magyar nyelvet is kéne oktatni, illetve magyar nyelvű tanfolyamot kéne bevezetni. Úgyhogy mondtam, ebben tudok segíteni, hogy kioktatna ezt, úgyhogy szuper.
éve tanulnának magyarul. Na, ez már nagyon jó eredmény ennek a projektnek, hogy föl kell. Mi már próbáltunk szlovénul tanulni nálunk. Ja, oni so se že začeli. Včasih so imeli še neke take ideje, ampak je šlo zelo težko. Ni enostavno. Bomo poskušali najboljše. Seveda najlepša hvala tudi ob tej zaključnem projektu tudi gospodu Petru Sulijo in njihovemu centru v Ori St. Petru. Vabim vas pa sedaj na kosilo, ki je že pripravljeno. Za kosilo smo pripravili pohorski lonec. Opis pohorskega lonca je tam gor na enem stebru, tudi v madžarščini preveden. To je ena tradicionalna jed iz teh krajev, tako da dober tek in pa lepo popoldne vsem v imenu Kulturnega centra Maribor želim, hodite domov. Szóval Sui Péternek is megköszöni, illetve megköszönjük a közreműködését és mindent, amit megtette a projekt keretében. Most viszont meghívom Önöket ebédre, megismerjük majd a Pohorszki Lonec című ételt. A leírása ki van ragasztva egyik oszlopra, itt láthatják, magyar nyelvre is le van fordítva. Jó étvágyat kívánok, Dusán, és érezzék jól magukat Mariborban. Kavica je tam, roglički so tam, izvolite.